érdekes találkozó ez, de azért várjunk még vele, hiszen Pep Guardiola nincsen összeállítása, tulajdonképpen mindenki játszik, aki számít. Egy-két kérdés volt az, hogy esetleg Badstuber. Íme itt van az Eintracht Braunschweig összeállítása. Nos, a vendégeknél nem játszik, az a Havard Nielsenek viszont kétszer bejutottak az elődöntőbe, és most is azt várják a Braunschweig szurkolói, hogy esetleg csodát művelnek a kedvencek, és nyernek, amire lövésre kínál, aki hosszú pályafutása alatt gólkirály még egyetlen országban sem volt. Lewandowskit próbálják szorosan fogni, amennyire lehet. Reichel a társa. Tulajdonképpen lukat rugott, Dante pedig szép ilyen maró gúnnyal, vagy inkább szarkasztikusan, hogy majd beszorítjuk a Bayernt a saját 16-osunkon belülre, ez itt történik. És fölé pedig szépen áttette a jobb lábára a labdát Lewandowski. Utána rútul fölé rúgta legalább 2 méterrel, pedig még passzolhatta volna Riberinek is. Bayern gól. Alaba. Bizony, bizony. Hatalmas góllal megszerzi a vezetést a Bayern München. Hoppá, hát ilyet Pep Guardiola is ritkán lát. Pedig ott átcsorgott Arjen Robben is, ugye neki is félelmetes a ballába, de oda adhagyta a fiatal osztráknak. Ő pedig hatalmas dugót szerzett. Most még inkább ideges lehet a vendégek mestere. Irgalmatlanul nagy gólt rugott Alaba. A felső lécről vágódik a labda a hálóba, még azt sem mondhatnám, hogy a kapus rajta van. Nagyon szépen elcsavarta. A Stuttgart elleni mérkőzésen nagyjából abból a pozícióban rugott ilyen gólt Alaba, úgyhogy nagy valószínűséggel ezt azért gyakorolja az edzéseken. Ugye a bajnokságban 16 meccsen van egy gólja, most a kupában is beköszön David Alaba. Ez igen, gyönyörűen csinálta. Robben 2-3 ember között elkezd szlalomozni a holland. Aztán egy finom passz. Götze, még mindig Götze, gólhelyzet, Götze, 2-0. Pazargól. No hát, Super Mario is hozzáteszi a magáét. Ez már Döfi, mondhatná Pep Guardiola. Egy szenzációs futballista nagy villanását láthattuk. Götze pedig azért megköszöni az egészet Arjen Robbennek. Ez már csak a vége. Itt jön a passz Robbentől. Götze elindul, 1-2 ember előtt is elvezeti a labdát, és aztán maga biztosan lő a hálóba. Nem ad esélyt Gikiewicz kapusnak. Boateng. Megint erősödik a Bayern nyomása. Robben. És a lövés. Pici alkalmán mindenki tudja, hogy előbb-utóbb lőni fog. Még húzott egyet rajta, és úgy lőtt el a hosszú felső fel.